Kedves közönségünk, megkezdjük a PK2-es versenyszám harmadik kategóriát, nagy ló kategória. Szakás Noémi az első induló, Ramlóval, Marshall Star Pony Club. Figyelem, a startlistán 2-es helyezett Major Anita karrierrel nem indul. Ezek szerint felkészült Tarcsavilág és Fehér Mira. Lovas indul. Sajnos Noémit Rambóval a pályatévesztés miatt a versenyszámot kellett várnunk.